Sziasztok, itt Telep Robert jelentkezik, és vettem sok szart a Temuról, mert milyen más mondom benne, szedjük is szét azt a szart. Ráncog, ez mi a fasz? Hal fogom pumpálni a sengembe. Srácok, amúgy tegnap találkoztam egy csajjal, és szexeltünk, és így nézett ki a faszom, mint ez a ceruza. Ja, azt mondtam neki, hogy szopkodja már gyorsabban, és van gyors elkezdett szopkodni, mint a Titanic. Szevasztál, faszopó, így köszöntem neki a reggel is. Srácok, ne fogtok lepni, hogy tudjátok, mi jut eszembe áról a majomról? Tisztára én. Pont ilyeneket szoktam csapom, ilyeneket, hogy sá. Mi van, de faszopó, szétlapultál mi? Ez a szar annyira kívül, basszáltok benne. Kírazzuk bele a majmot. Ez fos szagú. Ez pont de mindegy fasz. Fulla, ezt kóramügyes basszámtok meg. Aha, ez terhességmérő teszt. Próbáljuk is ki most azonnal? Ez mi a faszom lehet? Ó, úgy lehet, ez egy vibrátor, srácok. Ez nagyon örülnék ennek, hogyha ez az lenne, de úgy lehet, hogy nem. Ezt bedugjuk ide, és nézzük meg, hogy mi a fasztok. Hát az kurva szar, srácok. Amit, hogyha bizsegne a tököm. Teljesen reméltek höméknek, olyan büdös buzi szagja van, basszátok meg. Ezt meg kell nézni a tökömön. De nézd meg, még valami van benne. Ez nagyon jó, srác, tudnék táncolni. Megnézzük itt is, hogy mit tud, de ami ez kurva szar. Nagyon fáj tőle mindenen, de pavakcsuk be magasabbra. Szerintem meg fog ölni. Azt a kurva, de fosom magamat.